Nagyszombat megye a kerület három városában másodszor szervezett speciális oltási napot a daganatos megbetegedéseket okozó humán papillomavírus, a HPV ellen. Ez a vírus szexuális érintkezés útján terjed, fertőző és nehezen gyógyítható. A védőoltás már 9 éves kortól beadható. A környező országokban a gyerekek 70-80%-a be van oltva. Szlovákiában ez a szám jóval alacsonyabb, a Dunaszerdahelyi járásban pedig csak mintegy 10%-os. Városunkban ezúttal is egy gyermekorvosi rendelőben oltották a gyerekeket. Az érdeklődés elmaradt a vártól, hiszen csak 11 vakcinát adtak be, első és második adagot egyaránt. A harmadik oltási nap a tervek szerint októberben lesz. Dunaszerdahely belvárosába több a municipálvárosi cég által felújított köztéri pad is visszakerült. A padokat csiszolták, festették, illetve karfákkal bővültek, hogy azokon ne lehessen feküdni, mivel nem azt a célt szolgálják. A változások vállalkozók kéréseinek felmérése után történtek. A további padok fokozatosan kerülnek ki. A szépkorúak kérése alapján nem sokára ugyanilyenek lesznek a két nyugdíjas otthonnál, valamint a nyugdíjas klubnál. A városi hivatal arra kéri a lakosokat, hogy a szökőkutakat senki ne használja fürdésre, és szemetet se dobáljanak ezekbe, mert nem erre valók. Bármi nemű városban tapasztalható rongálás esetén célszerű a városi rendőrség 159-es számát hívni. A DAC labdarúgó csapata sikerrel vette a nyári felkészülés első mérkőzését. A MOL Akadémián megrendezett meccs után a második ligás Pohronyi elleni 1-0-ás győzelem került a krónikákba. Adrián Gula vezetőedző válogatott beli kötelezettségek, valamint sérülések miatt 10 játékosára nem számíthatott. Ebből kifolyólag az Akadémia, valamint a Somorjai Farm csapat több tehetséges futballistája is lehetőséget kapott. A több mint 300 néző előtt lezajlott mérkőzés a DAC nagy fölényét hozta, a helyzetkihasználás azonban ezen a napon nem volt a legjobb. Az egyetlen gól a 45. percben született, amikor a Garamszent keresztiek kapusának hibáját kihasználva Leginusz talált a hálóba. A közelmúltban a városi sportcsarnokban rendezték meg a szlovák Kyokushin karate bajnokságot. Az esemény a Bősi Karate Klub szervezésében valósult meg. Szlovákia, Magyarország, Csehország és Lengyelország 18 klubjának 104 versenyzője küzdött a minél jobb helyezésekért. A küzdelmek gyermek, serdülő, ifjúsági, junior és felnőtt C kategóriában zajlottak. A házigazda klub versenyzői 5 aranyérmet, 8 ezüstérmet és 5 bronzérmet szereztek, amit Darnai Barnabás klubvezető elégedetten nyugtázott. Győzni Jancsovics Laura, Kovács Zsófia, Kis Hanna, Nagy Gergő és Magyarics Kristóf tudott. A Szelsőn Karate Klub képviseletében Bíró Bendegúz végzett az első helyen.